születtől. Cső! Na, teszed le? Dobják van ki, itt ennek filmezni, hé! Munkaterület van. Mint Ronaldo tudod vezet a csajt. Mindjárt beledobok a szélvédődbe. Nem értél? Hát kihalászok a gödörből, bazze! Nem röhög! A fasz röhögte ott sem. Még ennyi? Mondjál, jó. Mit mondjak, bazd meg? Te kussoljál. Te szerelj. Csőkút vagyok. Csőkút vagyok! Nem tudják használni dögölyet. Fölmegyek. Ó, száll oda. Oda száll. Végetek le. Már visszak meg. Szíplek benneteket, úgy puszi a lábtérle. Betemetünk. Mit beszélsz? Ez szarfaszó. Te mit rohadsz meg, vagy röhögsz? Na! Mit csak? Most mi a faszom van, gyerek? Fiatal a gyerek. Jövi! Akkor tényleg az egész félfordul. Mindjárt jön a vicc. Dögölj meg! Dögölj meg fel. Ennek ezt szóltam, de te viszont ide jöhetsz, azt megfoghatod ezt a csőfogóval így. Gyere már! Mozduljál már! Megye! Terminátor 10. Mozduljál már. Kapaszkodjál vele, ez van. Hiába tudod!